A második puskás szöglet jöhet át. Egészen jól is jött középre, és még mindig ott a helyzet, sőt, mi több, meg is van a vezető találat. Vajda és Ásványi érkezett ott bent középen. Ásványi jön visszafelé a labdával, Vajdát is dicsérik a társak. Ásványit is megérte a dicséret természetesen. Megvan a vezető találat. Sallai térült, fordult, Launcov, Krupa. Krupa beadása, Vajda csúsztat, és benn van! Vajda Ásványinak készít egy gólt elő Vajda Milán, aztán most a másodiknál már ő maga a befejező ember. Vajda Milán találatával, tehát 2-0. Ebben a gólban azért szerintem a paksia kapusa Bakodi is benne volt. Az eredményen viszont ez nem változtat. 2-0 tehát a mérkőzés állása. Vajda Milán mindkét gólban főszerepet vállal. Sonfalvi közben Zitzerben. Sonfalvi második óriási helyzete a mérkőzésen, és a másodikat már berúgja. Épp hogy elkezdődik a második félidő. Sonfalvi Bence azok után, hogy egy Zitzert elpuskázott az első félidőben. Itt most már nem ront. 3-0 a mérkőzés állása. Sonfalvi helyzetben. Sonfalvi teszi középre a labdát. Gól! Launcov, hogyha jól látom, ő lesz a gólszerző. Krupa érkezik elsőnek gratulálni. Csak úgy, mint a legutóbbi hazai mérkőzésen, akkor az Illés Akadémia ellen, most a paksiak ellen is betalál Launcov. Ez a negyedik gól. 4-0 így a mérkőzés állás. Schneider a 16-oson belül, és Schneider teszi tenné középre a labdát. És benn van. Schneider Nándor csereként beállva megszerzi a Puskás Akadémia 5. gólját a mérkőzésen. 5-0 ezzel.